Sziasztok! Folytatjuk a programozást, a legutóbbi honlapunkon fogok dolgozni, de igazából bármit összedobhattok és nyugodtan próbálgassatok azon. Szinte mindegy, hogy mi van itt példaként, nem fontos nekünk most egyáltalán. Amit a mai napon meg fogunk tanulni, az a background color lesz, és ezzel elkezdjük majd ezt a nagyobb témakört, ami igazából a backgrounddal kapcsolatos műveleteket fogja majd megmutatni nekünk. Ezekkel képesek leszünk majd a hátterét a különböző dolgoknak változtatni. Az első, ami a legegyszerűbb és valamilyen szinte legevidensebb is szerintem, meg azért a legtöbb helyen használt is, az a background color lesz majd, amely segítségével képesek leszünk majd megváltoztatni a különböző elementeknek a színét. Amit szeretnék csinálni, első körben a H1-eknek például a background colorját megváltoztatni, legyen valami erős szín, fekete, csak hogy szépen látszódjon, hogy melyik részek fognak ebbe beletartozni. Elmentettem, és látjátok, hogy az összes H1-nek megváltozott a színe ilyen feketére. És így látjátok is egyébként, ez nagyon jó módszer arra, hogy nyilván van ennél sokkal jobb módszer is, de ez egy nagyon jó módszer arra, hogy megvizsgáljuk, hogy az elementjeink hogyan néznek ki egyébként. Látjátok, hogy igazából attól függetlenül, hogy egy ilyen element ekkora, vagy áll 10, vagy 8, vagy akárhány karakterből, ettől függetlenül kitölti teljesen a teret. Nyilván ezt egyébként is megbírtuk volna nézni, de igen, tehát ez is szépen kitölti a teret, de így bírjátok állítgatni a színét a dolgoknak. Minden esetre ezt bárhol bírjuk használni. Akár nyilván bedobhatnám ide is, nézzük meg, hogyha például az összes dolognak szeretném megváltoztatni a színét, ez legyen valami más, legyen mondjuk green. A színeket különböző kódokkal is megadhatnám, és sok-sok más módon. Látjátok, hogy így minden egyes dolog, ami itt van, a zöld lett kivéve az, amit utána specifikáltam, hogy igen, kivéve a H1, az inkább legyen fekete. Alapvetően, hogyha nem szeretnénk így csinálni, hogy minden egyes dolog, ami itt leledzik, azok is zöldek legyenek, mert most egyébként a H2-k, a H3-ak is minden zöld, és nyilván azért nem így szeretnénk megoldani, akkor bírok egy olyat csinálni, hogy nem az összesnek változtatom meg a színét, hanem egy viszonylag új dolognak, ugyanis eddig úgy nagyjából, bár ez a Universal Selector ezzel is foglalkozott, de erről valószínűleg nem tudtatok. Eddig ugye a H1-nek, H2-nek, tehát úgy viszonylag látható dolgoknak változtattuk meg a színét. Viszont meg tudjuk a body-nak is a színét változtatni, ami lényegében az egész dolog, az egész, amin dolgozunk honlap. És ezt valószínűleg mindig szerkeszteni fogjátok. Nyilván amikor másfajta honlapszínt akartok beállítani, és általában azért befogtok, legyen aqua. Igazából csak a random nyomok szép színekre, amiket itt látok. Tehát is szépen megváltoztattuk, és most csak ezt a body-t változtattuk meg lényegében. És így könnyedén képesek vagytok ezt szerkeszteni, hogy hogyan is nézzen ki a honlapotok. Most látjátok azt, hogy már ezzel is lényegében, most hogyha itt az egészet kitörölném, akkor jobban látszódna, de így is azért 28 sorral már teljesen máshogy néz ki a honlapunk. Nem szép, mert az, hogy szép legyen egy honlap, azért ez körülményes munkát igényel, szép érzéket, nyilván azért vannak, akik ebben sokkal ügyesebbek, mint én akár, hogy szép legyen egy honlap. De ettől függetlenül sokkal látványosan máshogy néz ki. És még egy dolgot meg fogunk tanulni majd, amely az opacity, amit én átlátszóságnak fordítottam eddig, de igazából nem átlátszóság az, hanem átlátszatlanság a helyes kifejezés. Igazából ezzel megbírjuk adni, hogy az adott dolog mennyire legyen átlátszatlan lényegében. Meg is mutatom, kezdjük 0,1-el mondjuk. Kíváncsiak, hogy ez mennyire lesz látványos. Látjátok, hogy 0,1-nél 10% átlátszatlan, tehát itt teljesen szinte átlátszó az egész. Ugyebár most ezt nem csak a background colorra, hanem az egészre alkalmaztam, mint hogy látjátok az egész H1-re. Ezt kicsit visszük felfele, 0,5-nél valószínűleg olyan felesen fog átlátszani.
és hogyha beállítom egyre, akkor visszakapjuk talán az eredeti értéket, hogyha minden úgy megy, ahogy szeretnénk azt. Hát igen, ez az opacity-vel is lehet játszani, ez is egy hasznos tulajdonság, és azért ezen már látjátok, hogy rendkívül szép dolgokat össze bírnánk hozni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, a következő videóban majd elkezdünk még jobban foglalkozni a background-dal, azt hogyan lehet manipulálni, hogyan lehet akár meg képeket is hozzáadni, és hogyan lehet egy szép honlapot elkészíteni.